Kedves barátaim, mielőtt munkához fognánk, kérem engedjétek meg, hogy néhány megjegyzést tegyek a tervezett interjúval kapcsolatban. Mindennek előtt az, hogy nagyon rossz interjúalany vagyok. 28. éve vagyok nyugállományban. 2 évvel ezelőtt elszenvedtem egy sztrókot, fogalomalkotási képességem ideiglenesen lelassult. Ezért az exakt számokat kerülöm, nem szeretnék számokat, ne nagy Isten, nagyságrendeket tévedni. A személyes névmásoknál egyes szám első személy helyett a többes szám első személy nyelvtanálakot kívánom alkalmazni, mivel a mi összetett szervezetünk eredményeit, esetleges hibáit nem lehet egyetlen ember köré kötni. A jelenlegi vezetés valamennyi szervezetet felkért, hogy a rendszerváltásig 1980 és 89 közötti időszak tevékenységet foglalja össze. Területünkön Mikita tábornagyul a tőle megszokott hitelességgel, pedantériával és korrektséggel elvégezte a munkát. Az anyag a hadtörténeti levéltár külön gyűjteményében található meg. Köszönöm a Katonai Logisztikai Egyesület vezetésének megtisztelő, érdeklődő figyelmességét, amely szervezetünket és ezen belül személyemet is illette. Számunkra azért fontos, mert hosszú időn keresztül szervezetünk volt a kommunikációs berendezések első szintű gazdálkodási szerve. Magammal is a velem történtekről legjobb tudomásom és emlékezetem szerint a következőben tudok beszámolni. 1932-ben születtem Budapesten. Szüleim egyszerű emberek. Édesapám textilfestő munkás, édesanyám adminisztrátor volt. Édesapám elődei a 19. század és benne a reformkon elhíresült céglegényei példáját követve külföldön vállalt munkát, hogy megutassa mindazt, amit szakmájában megtanult, és megtanulja azt, ami hazánkban még nem volt honos. E minőségében jutott el Svájc német kantonja területén, kisvárosba, ahol munkát vállalt. Itt gyengéd szálak alakultak ki édesapám és egy munkatársnője, később édesanyám között, amit ők házasságkötéssel realizáltak. A fiatal pár 1931 végén hazatért Budapestre. A hazatérést azért kívánom hangsúlyozni, mivel édesapám a Trianon utáni Aradon szocializálódott, és amikor elérte a hadkötelezettség korát, a román hatóságok behívták a román hadseregbe. Édesapám ennek nem tett eleget, Magyarországgal szökött, és itt telepedett le. Visszatérni Aradra nem tudott, mivel ez esetben komoly büntetőjogi szankciókat kellett volna szembenéznie. A fiatal pár kapcsolata között az egyetértés gondolata botladozott. Édesanyám a vállás gondolatát fontolgatta, és a szándékát arra alapozta, hogy a magyar nyelvismerete minimumot sem ért el, és édesapám nagyon sokat volt távol. Édesanyám 21 évesen hazaszándékozott utazni hazájába, hogy a szüleitől tanácsot kérjen, és tájékozódjon a esetleg várható jogi lépésekről. Engem nem vihetett magával, mert édesapám vonatkozó beleegyezését nem adta meg. Édesanyám elutazása előtt levitt az apai nagyszülőkhöz Aradra, ahol 1938-ig tartózkodtam. Édesanyám nem tért vissza. Ügyvédjével egy gyermekelhelyezési pert indított édesapám ellen, amit első fokon elvesztett, másodfok az okafogyottan vált édesanyám halála miatt. A román hatóságok élénk figyelmet fordítottak személyemre. Felhívták a gyámmá vált
nagyanyám ott mondjon le, mondja állampolgársággal, vetesse fel a román állampolgárságot, és ez esetben ítéletnapig ott maradhatok, ellenkező esetben rövidesen el kell hagynom Romániát. 1938-ban megérkeztem Budapestre édesapámhoz, akit tulajdonképpen akkor láttam először. Itt megismertem élettársát, jövőbeni mostohanyámat, és ez időben gyermekkoromban nem sokat tudok elmondani. Éltem a lapos pénztárcájú polgárinak aposztrofált családok gyermekeinek életét, ami belefért a játék, belefért a tanulás, és belefértek a gyerekkori csíntevések is. 1947-ben elvégeztem színjelesen az általános iskola elődje, az elemiskola 8. osztályát. Tovább tanulni nem volt anyagi lefedezet. Autószerelő sem lehettem. Következésképpen elmentem tanulni egy kereskedőhöz, ahol 1949-ig dolgoztam. Az 1949. év a feszültség kialakulásának éve volt. A nagyhatalmak között kialakult érdekkülönbségek kiéleződtek. Ennek okát egyes mértéktartó politikusok Churchill fultoni beszédének utóérzésében az Észak-Atlanti Szövetség megalakulásában a szovjet külpolitika drasztikus hegemóniára törekvésében látták. Ugyanakkor a Jáltai Egyezményben meghatározott határokon belül, a szovjet érdekszférában gondok keletkeztek, elsősorban a Szovjetunió és Jugoszlávia között. A két pár között viszály alakult ki, ami tulajdonképpen átterjedt a politikára, aztán az államélet teljes területére, amely kisebb provokációkban is megnyilvánult. Mindezek a fegyverkezési spirál növekedéséhez vezettek, nagyon szomorú 4 évvel a második világháború befejezését követően. Ez időt rájt az akkori magyar katonai vezetés a Magyar Honvédség megteremtésének átalakítása érdekében. Írt egy pályázatot férfiak részére 17-től 30 éves korig a Honvéd Kossuth Akadémia történő felvételre, tisztképzés céljában, ahol 1 év csapatszolgálat után 1 év tanintézeti képzést határoztak meg. Hozzátehetem azt is, hogy gyakorlatilag ezzel szemben ugye hivatásos állományba vételt, illetőleg tiszti rendfokozatot határoztak meg. Magam elő jelentkeztem, és 1949 áprilisában bevonultam az 1/2-es lövészzászlói híradó szakaszához Tolnára. Itt leszolgáltam, az időközben 6 hónapra redukálódott, csökkentett 6 hónapos csapatnak gyakorlatot, majd 1949. októberétől kb. 650 pályatársammal a híradószolgálat első önálló és egyetlen tisztképző intézményében, a híradó tisztiskolán, ahol 11,5 hónap után 598 társammal együtt híradó tiszté adtak alhadnagyi rendfokozattal. És így érzem meg azt, hogy ez az alhadnagyi rendfokozat volt a legalacsonyabb tiszti rendfokozat. Ezt követően csapatokhoz kerültünk. A csapatok nagy része az átszervezés állapotában volt. Magam a 25. vadászrepülő hadosztályhoz kerültem szakaszparancsnoknak. Ezzel a szakasszal soha nem találkoztam, és megbíztak az ÖREMÜZ, az önálló repülőműszaki zászlaj újoncainak a képzésével, és befejeződött, és azt követően kisebb-nagyobb megbízásokat teljesítettem. Valószínűleg, hogy meg voltak velem elégedve, mert között a 19. születésnapomhoz soron kívül hadnaggyal léptettek elő. Majd márciustól egy spártai szellemiséget árasztó, bentlakásos zászlajparancsnoki tanfolyamra kerültem, amelyet szeptemberben elvégeztem. Amikor a beosztások megbeszélésére került sor, arra kértem az illetékest, tegye lehetővé számomra, hogy a fővárosban maradhassak, mivel időközben fiatal megnősültem.
az akkori választottammal, a feleségemmel, az ő tavalyi megrendítő haláláig 65 évet éltünk. A 43. önálló híradó, ez a híradó szolgálat zászlóshajója állományába kerültem első központszázad parancsnoki beosztásba. A 43. híradó ezredről annyit feltétlenül meg kell jegyezni mindnyájuknak, hogy megalakulásának 70. évében, tehát ma is hadrendi számának és hadrendi megvezetések megtartásával a mai napig folyamatosan és eredményesen szolgálja és szolgálja őrben is a katonai vezetést. A nagy létszámú első központszázad alapvető feladata volt az akkori vezérkar telepre történő kitelepülésekor a hírközpont telepítése és annak kiszolgálása. Abban az időben a legmagasabb, műveleti magasabb egység, de én meglátásom, illetve emlékeim szerint a hadtest volt, amely a vezérkar vezetett, de ez a vezérkari vezetés nem biztosított egyértelmű transzmissziót a vezető és a vezetettek között. Az első központszázad technikai anyaga az siralmas volt. Különösen hiányok jelentkeztek központokban és készülékekben. Sok gond volt az eszközök szállításában. Nem voltak önjáró, beépített híradó típus gépjárművek. Hiányzó eszközöket postaszabványú eszközök, hadihasználatra alkalmatlan berendezésekkel pótoltuk, és ezeket hatalmas ládákba szállítottuk. Ezeknek az volt a tulajdonsága, hogy a legkisebb nedvességen beszívták a vizet, és gyakorlatilag teljesen ellehetetlenítette az összekötetéseket. Ekkor jelentkezett egy lelkes csoport, és ennek két spiritus rector, érdemes a nevüket megjegyezni, Lajkó László, ezredes a Haditechnikai Intézet munkatársa, és Bánsági Pál mérnökőrnagy, a híradó csoportfőnök, kvázi technikai helyettese, más beosztását nem tudtam, akik vezetésével megkezdték néhány telepjáróba épített kvázi hadsereg típusú mozgó hírközpont kialakítását, és ebbe a munkába bevonták az alkalmazókat is. Így 1953-ban már egy példány ilyen kvázi összeállított hadsereg hírközpont állt rendelkezésre. De itt kell megemlíteni azok nevét is, akik példamutató szorgalommal, elhivatottsággal dolgoztak az ügyön, amely további központépítésekhez egy meghatározó zsinór mértékhez. Ezek ilyenek volt például Varga Gyula, őrnagy, a HM hírközpont vezetője, Felej József mérnök százados, az ezred mérnöke, Huber Gyula mérnök főhadnagy, szintén a Haditechnikai Intézet beosztottja, és Héj Antal mérnök százados, akik egykor a Magyar Posta szakiskoláját végezték, és szakértelmükkel, szolgalmukkal, feladathoz való hozzájárulással hozzájárultak a feladat sikeres végrehajtásához. Az 1953. évet az értékelés szerint a fordított arányosság jellemezte, az emelkedő követelményszintek és a csökkenő lehetőségek torzója kihatott a népgazdaság teljesítményére is, és az 1951-ben nagy lendülettel beharangozott az objektív lehetőségek figyelmen kívül hagyásával megindult hadseregfejlesztés 1953-ban megtorpant. Ez a fejlesztések visszafogását és nagy arányú létszámcsökkentés bejelentését eredményezte. Ekkor a vezetés a hadsereg 46 000 fős csökkentésére, benne közel 9210 leszerelésére hozott határozatot. És ezt tulajdonképpen az emberi humánum jelének a legkisebb jelével sem támasztotta alá. Azokat a tiszteket bocsátották el az emberi humánum teljes hiányával, akit alig 2 évvel megelőzően hivatásos állományba vettek. Köztük azokat is, akik jó képzettek voltak, hosszabb távon kívánták megalapozni a katonai pályájukat. Hogy ezt mikor hajtották végre, arra már nem emlékszem, de ezek sorozatosan folytak.
1953-54-ben katonai körökben egyre több szó esett a vezérkar és a vezetettek közötti gondokról, az alárendeltek közvetlen vezetéséről, a vezérkarra háruló közvetlen vezetési kötelezettségek csökkentésének lehetőségeiről. És akkor kirajzolódott annak szükségessége, hogy a vezérkar és a műveleti magasabb egység közé egy újabb vezetési szintet célszerű beépíteni. Ezt a lehetőséget a szakemberek, köztük az itt némi szovjet tanácsadók is az összfegyvernemi, másképp tábori hadsereg létrehozásában látták. 1954-ben előléptem főhadnaggyá. 1955 évben aláírták a Varsói Szerződést, amely kozmikus sebességgel létrehozta a fegyveres erők főparancsnokságát, amelyek a határozatai a résztvevőkkel szembeni követelmények növekedését prognosztizálták, azzal szemben, amit az előbb elmondottam, volt, hogy közben létszámcsökkentés volt, és különös tekintettek a hadseregparancsnokság mielőbbi megalakítása. Hát ezt azt tudnám mondani, hogy a vezetésnek nem vált innyire ez a javaslat, és ahogy lássék, 1956 első felében elvileg kialakult a 4. hadsereg parancsnoksága, kinevezték parancsnokát, törzsfőnökét, Uszta Gyula és Kovács Imre vezérnagyok személyében, a fegyverelemi főnökök, osztályvezetőket azonban tényleges munkát nem végeztek, nem folytak bele a vezetésbe. Magam itt egy új, eddig szokatlan kettős és az én szóhasználatomban ortopéd beosztást kaptam, mely magában foglalta a 43. híradóezred központzászlaj parancsnok helyettesi beosztást, ami a megalakítandó hadsereg parancsnokság tábori vezetési hírközpontjának telepítéséért és kiszolgálásáért viselt felelősségemet szabta meg. Ugyanakkor a parancsnokság mindennapi munkáját biztosító stabil hírközpont működéséért is felelős voltam, mint annak parancsnoka. Hálásatok a sorsnak, hogy a beosztásokban gyakorlatilag az előkészítő munka kivételével egyetlen percet sem dolgoztam. Eközben a népgazdaságban és a társadalomban kialakult elégedetlenség és feszültség kirobbantotta a forradalmat. Ennek szele elfújta a tábori hadsereg megalakításának valamennyi kérdését, és a 4. hadseregről a későbbiekben többé senki nem hallott, szinte nyomtalanul feloldódott. Lehet, hogy mások tudtak róla. A forradalom időszakában a híradóezred a vezetéstől folyamatos, végrehajtandó feladatot nem kapott. Igaz, akkor nem is voltak ilyen korszerű híradóeszközök, mint amivel ma rendelkezünk. Igaz az is, hogy október 23-án a híradó csoportfőnök a vezérkarfőnök utasítására néhány alegységet rendelt ki fegyverrel, lőszer nélkül, azzal a feladattal, hogy a puskatussal szorítsák ki a tüntetőket a Magyar Rádió utcájába. Hát az eredmény az mindenki számára ismert. Az ezrednek a további feladata néhány fontosabb objektum őrzésére, védelmére, illetve a 11. kerületben eljár őrzésékkel szorítkozott. Itt ennél a Magyar Rádiónál egyetlen katona ismeretlen lövedéktől meghalt. Ez volt egyébként ennek az ezrednek az egyetlen vesztessége. A híradóezred tragédiáját az okozta, hogy a vezetés a fővárosba rendelt esztergomi 33. harckocsi ezredet, több tucat harckocsival, a híradóezred elhelyezését, állandó elhelyezését biztosító Petőfi laktanyában helyezte el, ami a november 4-i támadás egyik célpontjává tette. A támadás során a szovjetek betörtek, valamennyi harckocsit megrongálták,
és üzemképtelenné tették, üzemképtelen állapotba helyezték. Ezzel egyidejűleg a híradóezred ott meglévő különféle híradó járműveit feltörték, a berendezések nagy részét javíthatóan tönkretették, széttörték vagy elvitték. A híradóezred november végén vagy december elején azt a feladatot kapta, hogy a 43. önálló híradóezredet telepítse át Vácra, hozza létre az élet minden oldalú feltételeit, a megarangált technikai anyagokat javítassa ki, és készüljön föl az 1956-ban behívásból elmaradt állomány behívására, és 1957. május 2-ától egy csonka kiképzési év megkezdésére. Továbbra is az első zászlajparancsnok helyettesi beosztást töltöttem be, és tevőlegesen részt vettem az ezred áttelepítési munkájában, majd a beosztásomból eredő kiképzési munkákat végeztem. Ez eltartott 1957. októberig. 1957. októberében megkezdtem tanulmányait az én Katonai Akadémián első 4 éves tagozatán, és akkor előléptettek századossá. 1960-ban a 3. évet befejezve, és a 4. évet már megkezdve az előjárók néhány társammal kiemeltek és beosztásba helyeztek, azzal, hogy 1961-ben az eredeti osztályunkkal együtt levizsgázunk, és ugyanúgy meg lesz a diplománk. Magam 1960 őszén a vezérkar híradó csoportfőnökség hadművészeti osztályán kaptam beosztást, hadműveleti főtiszti minőségben, ahol a híradó főnökséget érintő hadműveleti, harckészültségi, postai és egyéb kérdésekkel foglalkoztam és interpretáltam az előjáróim felé. Sőt, amikor volt lehetőségem, akkor foglalkoztam az osztályvezetőm Hornok Zoltán őrnagy által elvileg gondozott Magyar Néphadsereg tábori postaszolgálat alapjainak lerakásához számmal jöhető lehetőségeket. 1961-ben előléptettek őrnaggyá, és itt már mindjárt a bevezetésben előtérbe került az fegyvermű hadsereg megalakításával kapcsolatos kérdések zöme. Néhányunkat számításba vettek az előkészítő munkálatokba, de akkor volt a titoktartás, hogy hivatalosan nem tájékoztattak bennünket a munkánk tárgyáról, amit közben el kellett végezni. 1961. augusztus 3-án egy nagy állománygyűlésre rendelték a kijelölt állományt, ahol röviden ismertették a megalakítást elrendelő parancsot, felolvasták a parancsnokságot kitevő állomány személyre vonatkozó beosztási parancsokat, és bemutatták a hadsereg vezető állományát. Magam a hadsereg híradó törzsében kaptam főtiszti beosztást, és a 43. híradóezreddel a vezetést struktúráját alattámasztó hírrendszer megteremtésével kellett foglalkoznom bajtársaimmal együtt. Megkezdődött a csapatok átvétele, törzsgyakorlások, együttműködési, harcászati gyakorlatok, harckészültségi gyakorlatok, hírrendszer gyakorlatok, tucatjaink vettünk részt, ekközben kialakult a hadsereg szinte teljes profilja, ami a hadsereg parancsnokság számára helyőrségváltást generált. És 1962-ben megkezdődött a parancsnokság állományának fokozatos áttelepítésére Székesfehérvárra, ahová a 43. híradóezred időközben Vácra ugyancsak áttelepült. Újra terveztük a parancsnokságra egy ilyen illeszkedő hírrendszert, megterveztük a csapatok harckészültségi körleteinek híradását, de az áttelepülés híradástól eltérő gondjairól nem kívánok beszámolni. Ez mindenkitől maximális előkifejtést követelt, és ez a követelménynek mindenki megfelelt.
1963-ban kineveztek a hadsereg híradófőnök helyettesévé. A híradótörzs időben minden elejét a beérkező szovjet híradóeszközök, amelyek nem a legkorszerűbbek voltak, rendszerbeállítására, magyar nyelvű kezeleti utasítások készítésére tanfolyamokat szervezett. Az URH rádióállomások telepítésére igyekezett egy hadsereget átfogó vezeték nélküli URH rendszer, amely akkor nyilvessző, illetve mikor hallgatott, ennek esetenkénti telepítésére. A munkában Csatári Sándor mérnök, nagy később mérnök vezérőrnagy, az MTA doktora végzett eredményes munkát. Kis számban megjelentek a rádió relék, amelyek már azt sejtették, hogy a duplex összeköttetéseket is meg lehet oldani. A szovjet importba beáramlott URH berendezések, ilyenek például az R105, az R108, az R109, az R114, az újabb harckocsi rádiók lényegesen javították a közvetlen harcászati vezetés szintjét. Nekünk a közvetlen harcászati szint vezetésében nem sok gondunk volt, nekünk mindig középtől felfelé viszonylatban voltak gondjaink, amiket hát hosszan kellett elemeznünk és javítanunk. Az 1964-65-ös évek a híradótörzsök együttműködési rendjének stabilizálásában teltek el. Hát itt is jelentkeztek rendszergyakorlatok, harckészültségi gyakorlatok, rádiógyakorlatok, híradó és távirásverseny, szinte menetrendszerűen követték egymást. 1965. hadsereg néhány korszerű híradó és rejtjelzőeszköz kivételével kibírta az összehasonlítást, a hasonló kategóriát képviselő seregtestekkel. A hadsereg 5 különböző készenlétű gépesített lövész, gépkocsizó lövész, mert egyszer ennek hívták, egyszer annak hívták, a hadosztállyal, a 4., 7., 8., 9. és 15. hadrendet számmal jelzett hadosztállyal, a 11. harckocsi hadosztállyal, a hadműveleti rakétatondárral és szinte valamennyi hadsereg közvetlenül rendelkezett. A gépesített lövészezredek megkapták a harckocsi zászlajot, ami jelentősen növelte a tűzerőt. A hadosztályok megkapták első ízben a harcászati rakétaosztályokat. A 11. harckocsi hadosztály állományát képezte még a 15. gépesített lövészezred is. Az 1960-as évek végére kialakult hadipari együttműködés keretében sem magyar koprodukcióban kialakított 6 és 12 csatornás rádióelé berendezések nagy gondot vettek le a híradást szervezők válláról, ugyanakkor a magyar ipar által gyártott berendezések jól vizsgáztak a Varsói Szerződés tagországainak hadseregeiben. De ezekből sajnálatos módon nem volt elég. Ez a 6 és 12 csatornás rádióelé berendezés, ez egy nagyon stabil eszköz volt. Én úgy tudom, lehet, hogy az értesüléseim nem éppen napra készek, de még ma is használják őket. A hadsereg első nemzetközi megméretésére 1966-ban csehszlovák területen került sor, magyar, szovjet, csehszlovák és NDK csapatok részvételével. Itt magam a gyakorlatvezető híradófőnök magyar helyetteseként szerepeltem, mert tulajdonképpen minden elő volt készítve. A főparancsnokság, amely először szemlélte meg ezt többek között, és azért húzom alá többek között, mert sok mást is vizsgálta a főparancsnokság. A nemzeti együttműködés tanulmányozását, benne a nemzeti erőkkel létrehozott híradás áteresztő képességét, folyamatosságát állította a figyelem középpontjába. Hogy erről kellett egy képet alkotnia. A gyakorlat az sikeresen lefolyt, a résztvevő magyar törzsek és csapatok jól teljesítettek. De a vezetés és együttműködés híradása a kölcsönösen egymáshoz különített híradóeszközökkel felszerelt hadműveleti csoportok, összekötő csoportok útján valósult meg.
Ugyanakkor, ami követelmény lett volna, a pont-pont között összekötetést biztosító híradó és titkosító berendezések hiányában a nemzeti erőkkel megvalósított összekötetések működés közben sok kívánivalót hagytak maguk után. A legnagyobb gondot az olasz nyelv ismeretének tragikus hiány okozta. A működő hírrendszerben orosz nyelvű táviratokat nem lehetett nemzeti erőkkel leadni, illetve megoldani. Ennek oka abban a élet, hogy az orosz nyelvű táviratok rejtjelzését követően olyan cirilbetűs rejtjelcsoportokat generálnak, amelyek nagy gyakorisággal megjelennek olyan speciális betűk és nyelvtani jelek, amelyek abba a 10 betűs csoportba tartoznak, ahol latin és cirilbetűs Morse ABC-ben azonos Morse hangképet mutatnak. Ez eleve kizárja ezen táviratok nemzeti erőkkel történő továbbítását, illetve fogadását, megoldását, ami az információs teljes elvesztését jelenti, és itt viszont nagyon szigorúan vették az írásbeli jelentések meglétét, illetve célhoz történő továbbítását. A közös gyakorlatok hivatalos nyelve az orosz volt, és valamennyi hadműveleti okmányt ezen a nyelven kellett megszerkeszteni, és ezt a nagyságrendre vonatkozóan mindenképpen szigorúan titkos minősítéssel kellett ellátni. Ezt követően rejtjelezni kellett, és a rejtjelzett táviratot kellett a címzeteknek továbbítani. Ezt akkor még nem tudtuk biztosítani. Adódott a következtetés, a parancsnokok közötti kapcsolat titkosító berendezéssel pont-pont közötti működő élőbeszéd továbbítására alkalmas kapcsolat megteremtése lehet a jövő útja. Ez egy ilyen profécia volt, amit hát tulajdonképpen ez volna a dolog, mert ezzel csak félre lehet venni. A rádiótáviratok alkalmazását csak végszükség esetén, tehát nem mondhattuk azt, hogy nem lehet, csak végszükség esetén lehet hatalmas idő ráfordítással és igen bonyolult módszerekkel megoldani. Ezért, ahogy jeleztem, itt nagyon sokszor előfordult, hogy ehelyett a bíbelődéssel ezeket a céles táviratokat gépkocsi és futárokkal juttatták a címzeteket. Az orosz nyelvű hadműveleti iratok készítéséhez mindkét oldalon, tehát a nemzeti oldalon is, irodalmi szintű orosz nyelvű helyesírási gyakorlat, valamennyi cirilbetű és írásjel ismerete volt szükséges. Ezen kívül az irat szerkesztéséhez a katonai terminológia ismerete sem volt nélkülözhető. Ezek a hadműveleti okmányok a régebbi, a háborús helyzetet részletesen elemző módon sok felesleges adatot tartalmaztak, és igen terjedelmesek voltak. A gyakorlott tapasztalatai azt bizonyították, hogy az akkori helyzetben, és ezt aláhúzom, hogy az akkori helyzetben a nemzeti erőkkel történő összekötetések legcélszerűbb és leghatékonyabb formája az máshoz kölcsönösen kikülöníthető híradóeszközökkel gazdagon felszerelt hadművelet összekötött csoport volt, és annak egy rendkívül tájékozott vezetőt kellett biztosítani. 1966-ban előléptettek alezredessé. Megkezdtem tanulmányait az egyéves vezérkari tanfolyamon, ahol hatalmas méretű hadművelet tervezésével és elméleti részvételre vettem részt. Időközben a gyakorlatom szerzett tapasztalatokat jelentettem a szakmai előjáró a vezérkari híradó csoportfőnökének. Egy részét megjelentették a honvédelemben, és a helyzet javítására igyekeztünk a Varsói Szerződés tagállami híradófőnökeivel értekezni, de különösebbre nem jutottunk. 1969-ben az MN vezérkari főnöke a honvédelem hasábjain pályázatot hirdetett olyan tanulmányok, cikkek írására, amelyek meglévő gondjaink megoldására irányulnak jelenben, jövőben, és erre a felhívásra 128 pályamunka érkezett, amelyből a Bíráló Bizottság javaslatára 13 pályamunka került díjazásra, 10 második, 2 első és egy vezérkarfőnöki különdíj,
ami 5000 forintos elismeréssel jár. Harmadik díjat egyet sem adott ki. Meglepetésre a fődíjat az általam írt szárazföldi csapatok híradásának kérdései más nemzetiségű csapatok vezetésének tükrében című írás kapta. Ez az írás teljes terjedelemben megjelent a Vojenei Miszl szovjet hadsereg hadművészeti folyóirata 1970 évi harmadik titkos számában 103. 109. oldal között. Itt szeretném azt, hogy került oda, azt én nem tudom, de valószínű, hogy érdekelte őket, és ennek kapcsán megjelentették. Itt kívánom megjegyezni, hogy katonai szolgálatom alatt kb. 40 esetben nyilvánultam meg, kizárólag kiadó és vezetési kérdésekben, a katonai szaksajtó, a honvédelem, a honvédség szeme hasábjain, előadásokon, vitákon. Legutóbb, és ezt idézőjelben alá, az Egyesített Fegyveres Erők lapja, az Informations Bornyik közölte cikkemet a hírrendszerek készenlétéről az 1988 a 36. számában, a 36. és 40. oldalon. 1971-ben kineveztek az 5. hadsereg híradófőnökévé. Ez időben a hadsereg híradó csapatai már begyakorlott, jó formában voltak. Több gyakorlaton a fennálló, felmerülő gondok ellenére az előjárók tevékenységüket jóra, néha magasra értékelték. Javult az együttműködés a más nemzetiségű híradó alegységekkel, és az évente megtartott elektron szakharcászati gyakorlaton a híradók egyre jobb eredményeket produkáltak. Olyan is előfordult, hogy a hadműveleti törzsek erre a gyakorlatra építették fel saját gyakorlatot. Tiszthelyettesi állomány felnőtt feladataihoz, különösen azok, amelyek szovjet rádióforgalmi rendszerben dolgozhattak. Hát ez nagyon kevés volt csak. A híradók erkölcsi, fegyelmi helyzete mindig magasabb volt, mint az MN átlaga. A harckészség ellenőr érzéseinek, gyakorlatok értékelésének egyik legszigorúbb elemét a híradás működőképességének meglétépezte, amely az értékelésnek a meghatározója volt. Ha valakinek akármilyen jó, akármilyen értékelése volt, de a híradók nem működtek rendesen, akkor nem megfelelő értékelték. Büszkén kijelentettem, hogy ilyenre nem került sor. 1971-ben a MN vezérkari főnöke a Hadtudományi Szakbizottság útján hadtudományos aspiranturat hirdetett az MN előtt álló feladatok tárgykörében, de lehetővé tette, hogy önálló pályázatra, másra, könyvekkel vagy egyéb munkával is jelentkezhettek. Jelentkezésemet akkor a szolgált és szakmai előjárom egyaránt támogatta. A vizsgabizottság előtt felvételi vizsgát követően a részemre biztosított 1 év szabadság teljes mellőzésével letettem a vizsgáimat. Az értekezés munkahelyi vitáján az értekezés végső címét a hadműveleti szakemberek javaslatára az összfegyvernemű hadsereg kiadása továbbfejlesztésének lehetőségei, a koalíciós összetétel vezetési igényeinek figyelembevételével címben határoztuk meg. Ebben megkísérlettem összefoglalni mindazt, ami a más nemzetiségű magasabb egységek ideiglenes átalárendelésének bekövetkezéskor a híradószolgálatoknak meg kellett oldaniuk. Ez az értekezés, ez néhány évvel később, 1979. október 10-én eredményesen került megvédésre. 1973-75 közötti évek a fejlettebb híradóeszközök beérkezésének időszaka. A híradótörzs a hadsereg parancsnokság egyik legkiegyensúlyozottabb szervezeté vált. Azért hangsúlyozom, hogy egyik, mert voltak itt kiválók mások is, de a hadsereg előtt álló nagy feladatokból szinte minden esetben részesültünk. Tehát olyan megmozdulás a hadsereg nem volt, hogy ott híradóknak nem kellett volna jelen lenni. 1973-ban előléptettek ezredessé. A híradótörzs munkatársai akkor begyakorolták magukat,
kidolgozták a hadosztályok és közvetlenek azon feladatait, amelyeket a végrehajtók csak a feladat megkezdése előtt, közvetlen végrehajtás előtt kapnak. Például különféle gyakorlatok, meg harckészültségi gyakorlatokból gyakorlattá megmozdulások. A híradószolgálat vezetőivel, csoportfőnökkel, nőkkel, helyetteseivel jó szakmai és emberi kapcsolatba álltunk. Véleményünkre, a gyakorlati tapasztalatainkra igényt tartottak, mert hiszen mindenhol ott voltunk, és ezt ők szívesen vették, annál is inkább, mert a mi tapasztalatainkat meg tudták valósítani az általuk végzett különféle munkákban. Gyakorlati tapasztalati igényt tartottak. Személyen időnként a hadsereget érintő kérdésekben a vezérkar 6. emelet munkáiban is részt vett. 1975. június végén az Elektron 75 híradó gyakorlatot követően közölték velem, hogy kineveztek az MN híradófőnökség élére, az MN híradófőnöki beosztásba. Új beosztásomban tovább foglalkoztam a szárazföldi hadsereg híradással kapcsolatos feladatok megoldással, de hamarosan rájöttem, hogy ebben itt sokkal nagyobb a tét. És én itt olvastam egy fogalmazványon, amit hát tulajdonképpen valahol a selejt között találtam, ahol az volt leírva, és ez egy kicsit megborzongatott. Az MN híradó főnöke felelős az MN híradásáért, a helyjelzéséért, a kommunikációs eszközök főanyag nem felelősségi körében az eszközök működőképességért, az MN nagy rendezvényeinek, értsd alatta díszszemlék, nagy gyakorlatok, hang- és tolmács technikai berendezés. Ide belefért a vadászati kiállítás is, és egyéb olyan rendezvények, amelyek akkor szokásosak voltak. Akkor már az MN valamennyi híradással, fejlesztéssel, kiképzéssel, harckészültséggel, költségvetéssel kapcsolatos feladat a saját vállalat nyomta, és ezt a nyomást éreztem. Hatalmas munka, hatalmas felelősség, egy olyan kollektíva élén dolgoztam, amely minden segítséget megadott ahhoz, hogy megfelelően bele tudjak illeszkedni ebben a rendkívül összetett munkában. Röviddel kinevezésem előtt a szervezet megnevezésében változás történt. Azért hangsúlyozom, hogy a kinevezésem előtt, mert volt, aki azt mondott, hogy én változtattam meg, én soha ilyet nem tettem. A szervezet neve vezérkar 6. csoportfőnökségről MN híradó főnökségre változott. Ezt a változtatást vélemény szerint a alárendeltek és a beruházások számának szinte permanens növekedése okozta. A két elnevezés különbsége abban állt, hogy előjárom továbbra is a vezérkar főnöke volt, de az MN híradó főnök és 3 helyettese feletti dicséreti és fegyelmi jogokat a miniszter magának tartotta fel. Fogalmaim nagyjából voltak a főnökségről, hiszen dolgoztam már állományában, de őszintén elképesztett a szolgálat költségvetésének milliárdos nagyságrendje, és az általam kevésbé ismert légvédelmi beruházások összetettsége és nagy száma. A jól hangzó fantázia nevek mögött hatalmas értékek lapultak, amelyek meghatározott átadási határideje nem volt egyértelműen koordinálva. És ez azt jelentette, hogy mindenki a saját határidejét vette a véghatáridőbe, és ebből rendkívül sok csúszás jött, hiszen példáztunk arról, hogy addig ott, ahol egy fal nem épült föl, ott nem lehet kábeleket felszerelni. Tehát ez maga egyértelmű volt. Nem volt egyértelmű koordinálva. Ezek a beruházások a korszerűsítést szolgálták, és a feladatokat legjobb tudásuk szerint megoldani képes emberek küzdöttek a megoldásért, mert ez tényleg küzdelem volt.
A szolgálat nagysága egy jellemző az, hogy a 80-as évek elején a híradók az MN vékelétszámának közel 12%-át tették, és ez nagy létszám, ezt magam is beláttam, hogy ezt a létszámot már nagyon növelni nem lehet. A védelmi célú beruházások közötti diszharmóniát és a harmónia tartós megteremtését szolgálta a Minisztertanács Honvédelmi Bizottság 1981 évi határozata, melynek lényegét javaslatunkra Oláh vezérezetes akkori VKF ismertetett a Honvédelmi Bizottság tagjaival, amely kivívta a tagok egyetértését, elismerését. Az MN híradó főnökség feladata a továbbiakban is az általános harckészültség, a kiképzés és az időnként, helyenként fellépő csapatépítkezés hármas feladatának meg kellett felelni. A honi légvédelem vezetési részén példaként hozom fel, hogy Sárbogár környezetében a PAS program, tehát Parád, Alpaka, Sárbogár fedőnevekkel ellátott beruházásban olyan hatalmas, tehát ez az automatizált vezetés, olyan csatornaigények merültek fel, hogy a postának, vagyis később a Matávnak Sárbogádon egy új erősítő állomást és kábeleket kellett megépítenie. Itt kell néhány évével foglalkozni a Magyar Posta, illetve a Matával, mint az akkori távközlési hálózat akkori gazdájával. Az állami posták általában az állami büdzséből, de ez akkori időben, kevésbében a GDP 2%-ra számíthattak, ami a szintentartást, a fejlesztést és a lépéstartást fedezte, tehát nem fordulhatott olyan elő, hogy az illető polgár ne jutott volna ahhoz a jogához, hogy ő távbeszélő vonalakat vagy berendezéseket vehessen igénybe. Hát ez sajnos nem volt meg itt, amit adtak 0,8-at, 1-et, aztán végén 1,8-at, de szinte nem kapta meg a 2%-ot. A Magyar Posta távközlési lehetőségek korlátozottak voltak, ugyanakkor a védelmi szféra egyre fokozottabb követelményt támasztott vele szemben, mert rá pedig jöttek a beruházások. Különösen vonatkozott a nagyvárosokat megkerülő kábelirányok megépítésére, a különféle katonai szervezetek, a déli hadsereg csoport részéről igényelt úgynevezett tartalékot, ami nem működött, de több ezes nagyságrendű csatornák létrehozására és rendkívüli helyzetben történő aktivizálására. De a Magyar Posta 49 kisegítő hírközpont telepítésével és 34 ilyen jelszavas hálózattal biztosította azt, amit kértek tőle, aztán később benyújtotta a számlát. Mint a KGST, Posta és Távközlési Állandó Bizottság Magyar Kormánybizottságának 2 cikluson át megválasztott tagja, ebben a bizottságban igyekeztem támogatni azokat a fejlesztéseket, amiben a nemzeti érdek fűződött. Tehát, és mindenképpen figyelembe vettem és támogattam azt, ami tulajdonképpen az ország érdeke, illetőleg a védelmi szféra távlati érdekeit képezi. Hát ez a KGST Potáb, ez megtervezte a KH-t, a közös hírrendszert az európai KGST országokkal, mert csak az európaiakat vette be, és ez tulajdonképpen a közös hírrendszer úgy szólt, hogy minden nemű információ átvitelére alkalmas közös hírrendszer. Ebben minden belefér. Meg is történt a munka, és hát tulajdonképpen itt is fölkészültek, beruházások kezdődtek, vezérlőközpont működött itt is, tehát itt tulajdonképpen kiesett csoportokat át lehetett adni egymásnak, kerülőirányokat lehetett, tehát azért hívták vezérlőközpontnak. Volt nemzetközi nagy vezérlőközpont, amely úgy szabályozta. Hát de sajnos a KGST megszűnésével ez félbeszakadt, és aztán teljes egészében megszűnt. Most pillanatnyilag nem tudom, hogy most megjelentek a multik, hogy ezeknek milyen viszonya van most a jelenlegi vezetéssel, és hogyan történik ezeknek az elszámolása. El szeretném mondani azt, hogy a 6. terv időszakában
az MN és a felső vezetés több tucat jelszavas, jelszámos előkészített távközlési rendszer állt rendelkezésre, ami talán úgy ismerete volt az a K600-as a legfelsőbb vezetésé, volt a V500-as a vezérkaré, a 700-as az a szocialista országok miniszterei, tőleg vezérkar főnökei között. Volt a Lavina hálózat, aminek nagyon sok alarendszere volt, azt hiszem felsorolni sem lehet, és hát volt ilyen, mint a Juharfa 120, ami tulajdonképpen a 19 megye mozgósítási törzseit és a mozgósítás központját kötötte össze. Ezek mind papíron voltak, és ezeket hát tulajdonképpen néha-néha aktivizálták. Például a déli hadseregcsoport kb. 5000 előkészített csatornát igényelt, és az előkészítés, tehát a csatornák üzemképességét, az előkészítés fokát, az átadás idejét egy alkalommal az egyesített fegyveres erők nem váratlanul ellenőrizte. Ez azt jelentette, mindenki beült a helyére, és mindenki egyenként az átadási időt jegyzőkönyvezve, hogy mikor, mi, hogyan született. És ezt a postáknak és a vezérkaroknak ugye produkálni kellett. Hála a jó Istennek, hogy nálunk ez a minden évben megtartott EFE ellenőrzés, amögött mindig, amikor EFE-t mondunk, mindig a Szovjetunió vezérkara áll, ezeket mindig megfelelően értékelte, ezzel nekünk gondunk nem volt, hogy mi voltunk a szegényebbek, és bennünket hát ilyen értelemben mindig jó. Hát nem mi voltunk, mert voltak mások is szegényebbek egy NDK-hoz viszonyítva, vagy egy Csehszlovákiához viszonyítva alatta voltunk. Többek között végül sikerült a Magyar Postával rendezni az MN tábori posta szolgálatát, ennek megteremtését, és tulajdonképpen egy elvonuló hadsereg tábori posta szolgálat nélkül nem tudott volna megfelelően működni. Amint már mondottam, volt ugye a kormány nagyon elegáns és gáláns módon 50% árengedményt adott ezekből a postai szolgáltatásokból, de a számlák meredeken emelkedtek tovább, ahogy a beruházások jöttek. Ezért javaslatot tettünk ebből a csomagból, kivettük a szervizelést, és szervizcsoportot létrehozva 263 objektumot szervizeltünk saját magunk, még úgy is, hogy a postától megvettük az alkatrészt, és azt építettük be, hogyha be kellett építeni, jó szakemberek voltak, és ez szerintem jelentős megtakarításokat eredményezett ezen a jogcímen. 1979. szeptemberében vezérőnaggyá nevezte ki. A főnökség egyik kiemelt fejlesztése a területi hírközpontok rendszerének létrehozása volt, és egyrészt nem alárendeltségi szinten, hanem területi szinten az összekötetéseket ezekbe a területi hírközpontokba koncentráltunk, és ezzel próbáltuk a bérleti díjakat is csökkenteni, és operatívvá tenni a vezetést. A területi hírközpontokra integráltuk valamennyi katonai vonalat, nagyobb helyenként önálló épületbe helyeztük el ezeket a területi hírközpontokat. Van néhány, amelyet külön épületet kapott, ilyen például a Vasvári laktanyában a területi hírközpont, amely tulajdonképpen a fővárost védelmező másfél tucat rakétaosztálynak a összekötetés is megjelentek. Fehérváron épült egy nagyon nagy területi hírközpont az 5. hadseregnél, Cegléden a 3. hadtestnél, és természetesen egy Sárbogárdnál teljesen újonnan, és a veszprémi hírközpontot is területi hírközpontnak szántuk, és arra építettük fel. Kaposvár is ebbe a körbe tartozott. Olyan hírközpontokat is, amelyeket fontosnak ítéltünk meg, ilyen például konferenciák Balatonkenese, Vátraháza, vagy Szeged, vagy Szentkirályszabadja, ezeket is ilyen területi jelleggel ruháztunk fel, és megmutatjuk. Tehát ez volt az egyik ilyen nagy főnökségünk, beleértve személyemet. Egyik legnagyobb tehertétele a hadszintér troposzférarendszer állomásainak honi területen történő létrehozásához kapcsolódik. A NATO európai hadszintéren telepített ICE troposzféra-rendszerek ellensúlyozására a hadászati paritás
téren történő megtartása érdekében az EFE törzse megtervezte az Egyesített Fegyverek északi, nyugati és délnyugati hadszintét összefogó egységes troposzféra rendszert. A magyar katonai vezetés, mivel a rendszer közvetlen nemzeti érdeket nem szolgált, ambivalensen viszonyult a kérdéshez, és a rendszerrel kapcsolatos valamennyi kérdés megoldásával főnökségünket bízta meg. Azt gondolta, hogy ez egy kisebb dolog. Amikor a tervekből kiderült, hogy a magyar félnek 4 állomást kell megépítenie, és azokat föld alatti létesítménybe elhelyezni, a vezetés mindennemű kinti erőteljes ráhatás ellenére csak földfelszíni elhelyezéshez járult hozzá. Tovább, amikor kiderült az is, hogy 4 állomás megépítését kell megoldani, akkor a főnökségünk újabb és újabb műszaki javaslatokat elérte, hogy a 4. állomást védett kivitelben a szovjet fél építette meg. Egyedül maradtunk itt a Varsói Szerződés hadsereg, aki földfeletti állomást építhetett, és valami indiszkréció folyamán, amikor ez mások előtt kiderült, akkor, hogy a hosszú, kemény és nyomasztó tárgyalások követően a 4. állomást nem nekünk kell megépíteni, a tagállamok egy része, különösen a NDK, különutas tevékenységgel vádolt bennünk. Azt hitte, hogy tulajdonképpen gyakorlatilag különutas paksamétát köt, és ezért ez az ára annak, hogy ezt a 4. állomást. Hát tulajdonképpen akkor megépítettük, ezt követően Galgamácsán 501, Tiszavasvárin 502, Szentesen 503, ez a mi terveink szerint épült fel. A 504-es állomást a szovjet fél építette meg védetten Helen térségében. Egy ilyen torzó még mindig ott van, ugye már valaki megvette ott a környezetét. Mivel a Román Szocialista Köztársaság az eredeti szerződést nem írt alá, így a szentesi állomáson egy nagy teljesítményű berendezést kellett telepíteni, hogy az irány a bulgáriai Vidinhez csatlakozva a tervezett rendszer teljességét biztosítsa. Ezt meg kellett tennünk, tehát itt tulajdonképpen egy nagyobb teljesítményű kilovatos rendszer kellett telepítése. Ez a rendszer 1991-ig megbízhatóan üzemelt. Erről csatornákat le lehetett vinni, el lehetett vinni, át lehetett helyezni. 91-ben aztán leállt. A magyarországi rendszer a magyar vezetésnek elfogadható, idézőjét, optimális kialakításában, tehát munkámért 1988-ban Sturmfeld-díjban részesültem. Ebben a nehéz, küzdelmes munkában, tárgyalások, viták sorozatában dr. Somos András ezredes anyanyelvi szintű orosz nyelvtudása jelentett számomra pótolhatatlan segítséget. A főnökség egyik legnagyobb fegyverténye, amikor aktív közreműködésével a tábori eszközök fennálló, állandó jellegű kapcsolatot biztosító berendezések kivonásával az Orionnal megalkotta hazánk első 2 GHz-es sávban működő digitális mikrohullámú berendezését, ami a rendszerváltás után még kiemelkedő eredményességgel működött. A területen végzett munkájáért Pintér István mérnökalezredes Sturmfeld-díjban részesült. A főnökség komoly erőfeszítéseket tett az MN riasztásának korszerűsítése, ami előzőleg is megvolt, rövid hullámon, de hát elég nagy volt a veszteség, ugye nagyon sokan voltak, és tulajdonképpen mindenkit meg kellett büntetni azért, ha valahol légköri zavarok miatt nem vették, és akkor 3 nagy teljesítményű URH-t egyenként 10 kW-tal elhelyeztünk, kérlek szépen a 3 nagy kimagasló pontjára az országnak, és ennek eredményeként tulajdonképpen 4-9-esek lett a riasztási, tehát az URH riasztási eredmény, ami egy igen nagy szám volt, és mellette futott egy géptávú riasztás, amelyik tulajdonképpen 97%-os volt, tehát a riasztás az ilyen értelemben lett, bár minden ilyen lett volna. Sőt, még a személyi riasztásnak is tekintettel arra, hogy
lakás távbeszélő állomások, ugye mennyire kellett válni egy lakástelefon, sőt, az Amaci Viktor nevű mérnök alezredes, nem tudom, biztos hallottál a nevéről, ő ez által konstruált robotról, és sok mindent konstruált nevű szerkentyű besegített abban, hogy még ezeket a telefonokat is igénybe tudtuk venni a riasztásra. A riasztás rendszerének, korszerűbb rendszerének megteremtéséért néhány rádió következetes továbbfejlesztéséért és egész innovatív tevékenységért Vapper István mérnök-ezredes Stonfeld-díjat kapott. Igazi öröm akkor ért bennünket, amikor, ezt egy kicsit múlt időben is mondom, amikor a fejlesztés következtében csapat szinten, széles körben, tehát szinte mindenkinél megjelentek az R142 típusú rádiók, amelyek titkosítóval voltak felszerelve, és a garantált állóképességű titkosító és rejtjelző berendezések. Hát ilyen volt például a fedőnevét, a Jachta, amelyik ezeket a rádióállomásokat titkosította. Aztán a garantált állóképességűek közül a P238 és P244 típusú jelzésre használatos sak, és hát ugye az egyoldalsávos nagy teljesítményű rádió, mint az R164, amiről már csak mintakérdányokat szükséget annak idején beszerezni. Összességében a 80-as évek közepén a MN híradó eszközparkja 50%-os újabbköri elektroncsöves, 45%-a teljesen tranzisztorált, 5%-a pedig integrált áramkörös eszközökből tevődött ki, és ahogy mentünk kifelé, úgy nőtt az integrált áldát, sajnos ennek határt szabtak az akkori előre prognosztizált anyagi lehetőségek. Beszereztük többek között a nehézleték, amikor áttértünk a védelmi hadműveletekre, ugye, tehát ez került előtérbe, akkor a vezetékes kiadásnak nagyobb esélyt adva a nehézvezetékes összekötetések is a helyükre kerültek. Beszereztük akkor a nehézvezeték gépi építésének komplexumait, amely tulajdonképpen automatikusan épített, amit saját V-sorozatú vívőfrekvenciás berendezéseinkkel akár egy vezetéken ugye 48 csatornára lehetett bővíteni, és hát tulajdonképpen akkor meg is szüntettük a P200, a P304 per 270 típusú nehézvezetékes rendszert, ahol a P304 a vívőfrekvenciás berendezés, a P270 pedig a nehézvezetéknek a típusjelzése volt. A 80-as évek felé megérkeztek a korlátlan hatótávolsággal rendelkező műholdas berendezések, amelyeket mi a hadtest, akkor a hadtest és a hadsereg közé, illetve a hadtestvezetési pontok közé vettünk számításba. Ezek típusjelzése L440O, illetve L440U volt, és gyakorlatilag ez csatlakozott egy geostacionáris műholdhoz. A kiképzés, 3 időszakos kiképzés volt, ennek mi nem tudtunk eleget tenni, tekintettel arra, hogy 3 időszakos kiképzés, amit általában a kiképzési előjárók is erősítettek, nem lehetett osztani, ha nem lehetett osztani a létszámot 3-mal, akkor nem lehetett 3 maradéknél osztani, akkor nem lehetett. Ugyanakkor a létszámot még csökkenteni kellett, mert ott tartottunk, hogy egy rádiállomáson 2 fő volt, egy gépkocsi vezető, meg egy tárgyalász, ugyanakkor a kötélen, amit az antennákat ki kellett, 3 kötél volt, tehát tulajdonképpen minden úgy egy kicsit visszaesett, éppenséggel, ha az optimális létszámot a berendezésekhez nem tudtuk biztosítani. Ennek ellenére, hogy itt az alegységeknél létszámhiánynál küzdöttünk, egyre eszközök rendszerbeállítások idejére szükséges kiképzési segédeszközök, könyvek elkészültek, így többek között 186 szolgálati könyv, 262 főnökségi kiadvány,
12 videófilm, 10 dia és 57 oktatási faligratábla, illetve sok képzési eszköz készült el. Erre pénz is volt, de az, ami legjobban fáj, hogy a kiképzés korszerűsítése és a jövő tiszthelyettesi állomány stabilizása érdekében létrehoztuk a kiadásipari műszerész tiszthelyettesi iskolát. Ennek a neve többször változott. Ehhez beszereztük a szükséges engedélyeket, közismereti tantárgyakra, egyebekre. És gyakorlatilag nem emlékszem pontosan, hogy mennyire, de létrehoztuk az iskolát, létrehoztuk a tantestületet nívós tanárokból, létrehoztuk a kabineteket, létrehoztuk a műhelyeket, létrehoztuk a gyakorlati helységeket, és hát tulajdonképpen erre mi 100 milliós nagyságrendű pénzt áldoztunk akkor. Én úgy ítéltem meg, hogy tekintettel arra, hogy ez a 80-as években volt, ez könnyen elérhette az 1 milliárdot mai értéken. Nem tudom. De egy biztos, hogy nagyon sokat áldoztunk rá, és ennek azzal a céllal, hogy a fiatalember, aki elvégezte a 8 általánost és alkalmas volt rá, megfelelt a felvételi vizsgán, akkor ide bevonulhatott. Tulajdonképpen kijárta a 4 évet. A 4 év végén érettségizhetett, technikus oklevelet kapott, és tiszthelyettesi rendfokozatban részes. Természetesen itt is volt, aki menet közben kiszólódott, de én úgy ítéltem meg, hogy ez jó volt, mert még később is, sajnos csak egy sorványt tudtuk, mert ugye megszűnt a kiképző központ is, amely tulajdonképpen helyt adott legalábbis helyileg ennek a iskolának, és hát gyakorlatilag találkoztam olyannal, aki ott végzett, és tulajdonképpen tiszti rendfokozatot is elért. A legjobbak tisztiskolára kerültek, akár egyetemi képzésre jelentkezhetek. Sajnos sajnálatos módon csak az első 4 éves kellett befejezni. Itt lassan a végéhez érek. A rendszerváltás előtt 1990. januárjában 3 évvel túlszolgálva az akkor hatályos felső korhatár, arra a következtetésre jutottam, hogy a fiatalokat kell helyzetbe hozni, hiszen valamennyi helyettesen idősebb volt nálam. Ők szépen elmentek nyugdíjba. Olyan fiatalokat, akiknek várható életkori tartaléka magasabb, és jobban meg tudnak birkózni azokkal a jövendő feladatokkal, amelyet akkor 1990. januárjában számunkra prognosztizáltak. És ezért úgy gondoltam, hogy 1900 választások előtt voltunk még, 1900. december 1-ével történő nyugdíjba helyezésem engedélyezését fogom kérni decemberben. Ez megtörtént, kért időben, és hát tulajdonképpen nem kívánom itt patika mérlegen élni, hol volt, nem patika mérlegen számolva. 43. Hírőrzet állományában 6 évet, a Zrínyi Katonai Akadémia állományában 4 évet, az 5. hadsereg állományában 13 évet, az Emen híradófőnökség állományában pedig 15 és fél évet. Továbbá a 1/2-es lövészzászlajnál egy fél évet, az 5. vadászrepülő hadosztálynál és a zászlajparancsnoki tanfolyamon 1 évet. Néhány tisztséget betöltve tagja voltam 1 vagy 2 cikluson keresztül, nem tudom pontosan. A KGST Potáb, Posta és Távközlési Bizottság, Magyar Kormánybizottságának rövid ideig az MTA űrtávközlési szakbizottságának, a HM Tudományos Kollégiumának és a Tudományi Szakbizottságnak. Tisztelettel és megbecsüléssel emlékezem az 5. hadsereg első híradófőnökére, Arányi György ezredesére, helyettesére, az elnyűhetetlen, a híradószolgálat robotosa népi minősítést viselő Hornog Zoltán ezredesére, az 1948-ban a katonai főcsoport főnökség 7.
híradóosztály vezetőjére, csoportfőnökére, Berszeli Béla vezérőrnagya, a Esperanto Európai Hírű művelőjére, a Rollion későbbi vezérigazgatójára, Penci József vezérőrnagya, Molnár János ezredesre, a 3. hadtest és a Honi Légvédelem híradó szolgálatának első emberére, akik részesei voltak a szolgálat építéseket. Valamennyiüket a szolgálat nevében magam búcsúztattam. Nyugállományba vonulásomat követően a kincstári vagyonigazgatóságnál, mint híradástechnikai csoportvezető 14 évet dolgoztam. Minőségemben jártam Pekingben és Hongkongban. Tisztelt barátaim, elérkeztem mondani való végére. Büszke vagyok arra 40 éve, amit a híradószolgálat különböző berkeiben, különböző beosztásokban töltöttem, ahol a szakaszparancsnokságtól a hadsereg híradófőnöki beosztáson keresztül a híradószolgálat élén egy személy felelősséget viselve a legmagasabb híradóbeosztást betölthettem. Számtalan örömbe teli és keserves órán arra törekedtem, hogy bajtársaimmal megfeleljünk az egyre nehezebb fajsú kihívásoknak. Többször hangsúlyoztam, a híradószakma nem tűrjesztárok. Megfelelni az egyre növekvő követelményeknek csak szilárd felelősségű közegeknek van életterük. Büszke vagyok arra, hogy a rendszerváltást követően a velem együtt dolgozó munkatársaim közül a szolgálaton belül és később más szolgálatoknál 12 fő kapott tábornoki kinevezést, nagyon jó érzés, és nagyon büszke vagyok rá. Őszinte tisztelettel és megbecsüléssel adozom mindazon egykori volt munkatársaim nagy táborának, a még élőknek és azoknak is, akik már nincsenek közöttünk, akiknek munkája, energiája, alkotókészsége, megkockáztatom az egészsége, kötőanyagként épült be a híradószolgálat alapjába, amely alapra az ifjú generációk, a mindenkori követelmények és a rendelkezésre álló anyagiak szerint megteremthetik a felépítményt. Most a 87. életévemben a meghatottság érzésével köszönöm valamennyi volt egykori parancsnokaimnak, főnökeimnek azt a bizalmat, amit irántam mindvégig tanúsítottak, munkámat magas szinten kitüntetésekkel és rendfokozatokkal elismertek. Semmi titkom nincs. Szeretem az embert, a homo sapiens egyenruhás változatát, a katonát, akivel minden feladatot meg lehet oldani, csupán nem szabad megalázni. Könnyekkel a szememben emlékszem drága lejemre, aki nehéz óráimban mindig mellettem állt, akivel 65 évet töltöttem együtt, aki mindenhová követett, lehetővé tette, hogy esetenként felmerülő gondjaimat mindig megoldhattam. A híradók önszerveződő képessége mindig példás volt. Szepesi Dezső, nyugállomány ezredes, híradószolgált dohányja, akit az elmúlt időben 98 éves korában temettünk, 1978-ban alakította meg a nyugállomány híradók első önálló tagozatát, amelynek ez évben ünnepeltük a 40. éves jubileumi évfordulóját. A tagozat közel 200-as létszáma is jelzi azt az érdeklődést, amit a nyugállományok, a kulturális élet, a társadalmi kapcsolatok, az érdekképviselet, az egészség megőrzése és a kegyelet iránt tanúsítanak. 1998-ban a szakmai felkészültség fenntartása, az információs társadalom építésének térnyerése során új eszközök, rendszerek megismerése, a bajtási szellem megerősítése, a szolgálat szellemi és tárgyi értékeinek megőrzése érdekében 29 bajtársunk megalakította a Puskás Tivadar Híradó Bajtársi Egyesület, mely hűen szlogenjéhez együtt egymásért ténylegesen komolyan veszi mindazt, amit az egykori alapítók az alapszabályban lefektettek, majd a következő generációk a bekövetkezett változásoknak, követelményeknek megfelelően helyesbítettek, illetve megerősíthettek.
Az Egyesület komoly eredményet ért el a polgári távközlési szervekkel való nyíltabb együttműködésben, valamennyi híradó szervezettel való kapcsolatok fenntartásában, az Egyesület építésében. Ma már saját honlapján biztosít megszólalást valamennyi híradó szervezetnek, tagnak, saját szerkesztésű lappal rendelkezik. Támaszkodunk a teljes önállóságot viselő Puskás Tivadar híradó bajtársainként Halmai Dandár tábornok úr által vezetett alapítványra. Külkapcsolataink fejlődésében elértük, hogy jelenleg szlovén, román, USA-beli tagjainkkal színesedett a paletta. Alelnökünknek köszönhetjük, hogy Egyesületünk bemutatkozhatott az ITU, a Nemzetközi Távközlési Unió Genfi székházában. 11 évig az Egyesület elnökeként dolgoztam, ma már alapító, örökös tiszteletbeli elnök tisztségemben segítem az Egyesület munkáját. Az Egyesület elnöke professzor Hajnai mérnök ezredes egyetemi dékán, akit most harmadszor választottak meg erre a tisztre, és viseli Magyarország kiberkoordinátora címet. Igen hasznos elvi irányításával ügyvezető elnöke Felkelő Lajos nyugállomány ezredes, kipróbált Dandár parancsnok, záróját bezárva, a gyakorlati kérdések primátusának realizálásával, az ügyrend, a jelentkező feladatok gyors és feszes koordinálásával, megoldásával. Igaz, a elnöki beosztást Horváth László doktor, a magyar irodalom és történelem, a távközlés nemzetközi fejlődésének története, volt távközlési technikum igazgató, az évfordulók számon tartásával, kegyeleti feladatok ellátásával segíti az elnökség munkáját. Egyesületünk ez év november 11-én ünnepli fennállásának 20. évfordulóját. Iskolai végzettségem: elemiskola 8 év, távközlési technikum 4 év, tisztiskola 1 év, zászlajparancsnoki tanfolyam 6 hónap, Zrínyi Miklós Katonai Akadémia híradó tagozat 4 év, aspirantúra 4 év. Híradófőnöki továbbképzés zárójelszó 3 hónap. 2004-ben az Zrínyi Miklós Nemzetvédelmi Egyetem szenátusa címzetes egyetemi tanára nevezett ki, amely címet a Nemzeti Közszolgálati Egyetem szenátusa 2012-ben megerősített. 2007-ben köztársasági elnök nyugállományú altábornagyán léptetett elő. Egész élettevékenységemet behatárolta fiatal koromban valahol olvasott mondat, miszerint, idézem, mosoly nélkül félisten lehetsz, de egész ember soha.